Sziasztok! Voltunk ma vásárolni az egyik török hipermarketben, és meg szeretném nektek mutatni, hogy 5400 forintért mennyi mindent tudtunk vásárolni. Itt van mögöttem ez a 2 szatyor. Szemmel láthatóan elég sok minden van benne. Alapvető élelmiszerek és nyalánkságok, édességek is vannak a csomagban, és nézzük meg ezeket, hogy mi mennyibe került. Na, akkor kezdjük is. Már naplemente közelettével érkeztünk meg ide-haza, és mire összeírtam az árakat, addigra már picit besötétedett, úgyhogy mások a fényviszonyok, de kezdjük is akkor. Itt van a tej. A tejnek literjeit 370 forint körül mozog. Friss tejet kevés szer lehet kapni, vagy hogyha van is, akkor kevés van belőle, úgyhogy leginkább a tartós tejeket szoktuk vásárolni. A következő sárgarépa. Vettünk 35 deka sárgarépát, az volt 70 forint. Itt kilója a sárgarépának 200 forint. 15 darabos tojás, itt 750 forintba kerül. Ez nem organikus, nem bio, semmi, ez egy ilyen 3-as kódú tojás. Ami organikus tojás, az már itt is drágába kerül, 10 darabos, például 800 forint körül van. Mangó ital. Itt van a mangó ital, ami 25%-os gyümölcstartalmú, ez volt 259 forint. A következő multi ital 295 forint, ez 50%-os. Akkor künefe, ami itt egy ilyen helyi jellegzetes desszert, mi nagyon imádjuk. Most, amikor oda voltunk motorozni, én szerettem volna enni valahol étteremben, de nem találtunk, meg ilyen elég gazdag orosz negyedben voltunk, úgyhogy nem vásároltunk, viszont lehet kapni a szupermarketben vagy hipermarketben fagyasztottat. Ennek ebből 2-t vettünk, 135 grammos, és ennek a darabja 230 forint. Így néz ki a künefe, sajt van benne, imádjuk, nagyon finom, tudom ajánlani. Döner hús 20 deka, a döner hús az ez, ugye a törökök szeretik a döner hús, itt 20 deka volt 450 forint. Következő chips, nagyon olcsók a chipsek, ez egy névtelen chips most, de vannak ugyanúgy márkásak is, 15 deka chips, 235 forint. Pritamin paprika, ez a 3 darab pritamin paprika volt 195 forint. Pudingos desszert, vagy nem is tudom ez mi, azt hittem, amikor megvettem, hogy tejbegríz, egyébként lehet, hogy az, 180 grammos, ez elméletileg, ez is ilyen jellegzetes finom desszert, 195 forint. Másik desszert, ez 140 grammos, és 195 forint. Ilyen érdekes, nem vettünk még ilyet amúgy, nem tudom, hogy milyen, majd kiderül. Ásványvíz, egy 2 decis kis szénsavas ásványvíz 80 forint, ezt ugye lehet venni ilyen 5-ös pakkokban, stb. Itt egyébként érdemes Törökországban palackozott vizet vásárolni, mert a kutaknál annyira nem megbízható, még hogyha a forrás víz is, vagy ilyen kút, az sem biztos. Legfeljebb felfőzés után. Lace chips. Itt van a Lace chips, ugye ez a hagymás tejfölös chips, 107 g, és 270 forint. Ez is otthoni árakhoz képest nevetségesen olcsó. Én nagy chips zabáló vagyok, és hát sajnos fogyasztom előszeretettel. Paradicsom, 500 g-os paradicsom, fürtös, ilyen pici mini paradicsomok, nem is tudom most, hogy hívják, fürtös, 319 forint volt. Itt nem tudom, mit írtam fel. Ja igen, azért írtam fel, hogy kilója 400 körülbelül, mert ugye ez drágámnak számít, de általában a paradicsomok ilyen 22 lira körül vannak, tehát ilyen 400 forint nagyjából a paradicsom. És ugye hipermarketről beszélünk, még csak nem is piac. Kebab hús, következő hús,
Ez egy jó nagy kiszerelésű 40 deka, tehát majdnem egy fél kilós húsról beszélünk, tehát ez a 40 deka volt 450 forint. Hagyma, 60 deka hagymát vettem 106 forintért, kilója a hagymának 180 forint. Burgonya, ez sütnivaló burgonya, én úgy gondolom, 60 deka 94 forint, tehát kilója 160 forint. És végül vettem még egy ilyen gyümölcskenyeret, amit szintén nem kóstoltunk még sosem, csak úgy megtetszett, illetve ez sem drága, 20 dekás és 320 forint. Így néz ki, remélem, hogy finom is lesz. És mindezeken felül, azt még elmondom, ami alapvető élelmiszerekhez tartozik, az a kenyér. Ilyen 20-23 dekás kenyereket árulnak, és ezt frissen lehet megkapni mindenhol, és ez egy ilyen 20 dekás kenyér 100 forintba jön ki, tehát 5 liráért adják, és ez hatósági árazással van ellátva szerintem, mert ez mindenhol 5 lira, a legkisebb bolttól kezdve lehet kapni mindenhol, egy ilyen kissé hab kenyér egyébként, de frissen, meg pirítva, meleg szendvicsnek nagyon finom. Tehát 20 deka és 100 forint, ami azt jelenti, hogy kilója 500 forint. Az előre csomagolt kenyerek hasonló áron vannak, olyan 5-600-700 forint, ami már ilyen kézművesabb kenyer, az meg nyilván itt is drágább, de azt nyilván egyértelmű, hogy az otthoninál még mindig olcsóbb. Úgyhogy ennyi volt nekünk most a bevásárlás. Nagyon megörültem, amikor kijöttünk a boltból egyébként, mert most az A101 nevű hipermarketben vásároltunk, amiben kevesebbszer jártunk, mint a Migrosban, de mondom, mennyi volt a számla végösszege, itt van lent. Már el is felejtettem, 274, tehát 5400 forintért tudtuk mindezt megvásárolni, és nagyon megörültem. Tehát amikor kijöttem, vagy meg volt a számla, akkor nagyon örültem, hogy de jó, nem sokért vásároltam, és 2 jó nagy szatyorral. Máskor a Migrosban nem tudom, milyen 5-600 lirákért vásárolunk, és ugye mindig 20-szal kell szorozni, és akkor hát az úgy sokban van, de ez az A101 talán jobban megéri ide menni. Hiába van Migros kártya, ami ugye kedvezményeket ad, de ez sokszor nem feltétlenül éri meg, mert drágább maga a bolt. Úgyhogy van a Sok nevű bolt, az is olcsó, lehet, hogy nem olyan a termékválaszték, illetve az A101, meg még amúgy rengeteg sok minden más van. Úgyhogy ennyit szerettem volna nektek megmutatni, köszönöm szépen, hogy megnéztétek, remélem, hogy hasznos volt, és majd egyszer bemegyek egy jó nagy Migrosba, és akkor megmutatom, hogy mik vannak, milyen termékválaszték. Köszönöm, hogy velem voltatok, sziasztok!